Jó estét kívánok, ez a Kanizsa TV híradója, január 25-én kedden. Nézzük a legfontosabbakat. Januári forgalom. Az elvárt szinten teljesítenek az alakarosi hotelek az év első hónapjában. Emlékest. Berta Bulcsúra és Nagy Gáspárra emlékeztek a Hemóban. Terheléses támadás? Nem volt elérhető tegnap este Nagykanizsa hivatalos weboldala. És most lássuk a részleteket. Elsőbségadási kötelezettség elmulasztása miatt összeütközött két személyautó a Babócsai és a Vécsei utca kereszteződésénél Nagykanizsán a hétvégén. Az Zala megyei rendőrfőkapitányság szakemberei az eset kapcsán fokozott figyelemre hívják fel a sofőrök figyelmét. A Renault-típusú személygépkocsival közlekedő nagykanizsai nő nem biztosított elsőbséget a Csengeri utca irányából érkező, szintén nagykanizsai férfinak, így a járművek egymásnak csapódtak. A rendőrség dolgozói ideiglenesen lezárták az érintett útszakaszt. Mindkét autóban jelentős anyagi kár keletkezett, a sofőrök a baleset során könnyű, 8 napon belül gyógyuló sérüléseket szenvedtek. Szombaton 10 óra 25 perckor egy 52 éves nagykanizsai nő az általa vezetett Renault-típusú személygépkocsival közlekedett Nagykanizsán a Babocsai utcában. Amikor a Vécsei utca kereszteződéséhez ért, nem biztosított elsőbséget a Vécsei utcában a Csengeri utca irányából közlekedő 46 éves nagykanizsai férfi által vezetett Volkswagen-típusú személygépkocsinak, és összeütköztek. Nem volt elérhető a város honlapja tegnap az esti órákban. Tóth Csabától, a Via Kanizsa ZRT informatikai csoportvezetőjétől megtudtuk, a nagykanizsa.hu oldalt robotok által generált támadás érte. Nem ez az első eset, néhány hónappal ezelőtt a weblap levelezéséből próbáltak különböző becsapós e-mailek segítségével jelszavakat szerezni. Többen is jelezték a szerkesztőségünk felé, hogy kedd este elérhetetlen volt Nagykanizsa hivatalos honlapja. Tóth Csaba, a városüzemeltető cég szakembere elmondta, amint értesültek a hibáról, azonnal nekiláttak, hogy helyreállítsák. A későbbi vizsgálat az derítette ki, hogy egy eddig nem azonosított helyen működő, előre megírt programdarabkák robotok okozták a webhely leállását. Robotok olyan lekéréseket indítottak a nagykanizsa.hu domain felé, amit az akkor aktuális 5.4-es PHP értelmező nem tudott megfelelően valamiért lekezelni, és ilyet még nem tapasztaltak a tartalomszolgáltatónál, ahol el van helyezve ez a nagykanizsa.hu weboldal. Szerencsénkre ők már dolgoztak azon, hogy ezt az 5.4-es verzióban készült weblapot 7.4-es legújabbra átírják, úgyhogy túl sokáig nem tartotta frissítés, meg ez mellett a webszerver többi modulját is átvizsgálták és frissítették, amit kellett. Ez lett a megoldás végül is. Ugye én innen nem látok be a logokba, ezt az információt kaptam a tárhelyszolgáltatótól. Az elvárt szintet hozta a megkérdezett zalakarosi hotelek forgalma januárban. A céges rendezvények szinte teljesen kiestek, és a külföldi vendégek száma is elmarad a Covid előtti időszaktól, de a belföldi turizmusnak köszönhetően nem nyitották rosszul az intézmények a 2022-es évet. Jelenleg is teltházal működik ez az alakarosi szálloda. Cimondor Nándor igazgató szerint, mivel az alapítványi rendezvények bálok idén elmaradnak, még nem tér vissza a régi vendégszám, és egyelőre úgy tűnik, a külföldi vendégek óvatosak az utazással a világjárvány miatt. Mindezek ellenére hozzák a várt forgalmat. Nekünk az év elejében mindig belenyúlik az év vége. Hát ez egy olyan időszak mindig a szálloda életében, amikor teljesen teltházakkal működünk. A januári startunk jónak nevezhető, természetesen azért volt ennél már jobb is. Ami jelenleg hiányzik a piacon, az a mondjuk a céges rendezvények bőven szoktak ebben az időszakban lenni, illetve egy picit bátortalan, sőt jócskán bátortalanabbul jönnek a külföldi vendégek. Jelen pillanatban talán 4 szobányi külföldi van, a többi vendégünk magyar. Egyelőre gyengébbek a hétköznapok, és erősebbek a hétvégék ebben a hotelben, de Horváth Bálint azt tapasztalta, hogy a külföldi szállóvendégeik többsége visszatért. Az igazgató hozzátette, januárban és februárban 50-60%-os töltöttséggel működnek, ezt így is tervezték. Vannak időszakok, amikor ugye szlovák és cseh vendégek főleg,
túlnyomó többségben vannak nálunk, mivel Szlovákiában és Csehországban nagyon korlátozott volt a vendéglátás, ezáltal a szlovák és cseh vendégek előszeretettel, ez már jellemző volt egyébként a decemberi ünnepi időszakra is, sok vendégünk volt a korábbiakhoz képest szilveszter és karácsony időszakra is Szlovákiából és Csehországból, és igazából azt vettük észre, hogy most nagyobb arányban vannak talán külföldi vendégek, mint korábban. Mindkét szálloda vezetője azt reméli, hogy hamar helyre billen a régi rend, és a főszezonban már korlátozások nélkül fogadhatják a vendégeiket. Folyamatos a vadetetés Zalában. Egyelőre ugyan enyhe a tél, de az állománynak így is szüksége van arra a táplálékra, amelyet a vadgazdák rendszeresen szállítanak a területükre. A téli időszakban kiemelt szerepe van a takarmányozásnak, emlékeztetett Dolcs István, az Erdőgazdasági Dolgozók Vadásztársaságának hivatásos vadásza. A mezőgazdasági területekről betakarították a terményeket, a kevés kint maradt kukoricaszemet, csövet pedig már felették a vadak. Így szükség van arra, hogy a vadgazdálkodók kiegészítsék a természetben fellelhető táplálékot. Alapvetően egy magas energiatartalmú terménnyel, leginkább kukoricával takarmányozunk, de fontos lenne ezt vegyesen, árpa, búza, illetve téli időben fontos még a lédús takarmány, siló szenás kihordása, répa szelet, aki hozzáfér, sajnos erre korlátozottak a lehetőségek, illetve a szarvas esetében a hántáskár megelőzésére lucerna szénát is érdemes kivinni. Tévhit, miszerint az enyhe téli időszakban nincs szükség a vadetetésre, hangsúlyozta a szakember. Mint említettem, a természetben ilyenkor fogy a kint lévő takarmány a vadak számára, illetve ez fokozódni fog még a tavasz elejével, ahol aztán tényleg minden elfogy, és ahhoz, hogy átvészeljék, annak ellenére, hogy nincs hideg, nincs kemény tél, de ha nincs mit tenni, akkor lesoványodnak, és ezért szükséges az, hogy tápláljuk őket ilyenkor is, vagy kiegészítő takarmányt adjunk nekik. A takarmányozás mellett nagyon fontos még a só kihelyezése, tette hozzá Dolcs István. Erre nagy szükség van a vadnak egész évben, hiszen az alapvető biológiai szerepe mellett fontos a vehemnevelésben, az utódgondozásban, valamint trófeás vad esetében az agancsfelrakásban. Mobil szocializációs kutyatréninget rendezett a Kanizsai Kutyás Szabadidő és Sportegyesület a hétvégén. A szervezők a képzéssel azt szeretnék elérni, hogy a kutyák a városi közlekedésben is fegyelmezetten tudjanak részt venni, és minden esetben szót fogadjanak a gazdájuknak. A Deák téren a turulszobor mellett gyülekeztek az ebek és a gazdik. A rendezvényre oltott, szocializált kutyával bárki ingyenesen jelentkezhet. Kutyával a közösségi életet, tehát nyilván nekünk kell mindenhez alkalmazkodni, élhetővé tegyük. Tehát meg kell szoknia a zajokat, a városi forgalomban a közlekedést, a hirtelen eseményeket, szembejövő kerékpárosokat, stb. Tehát mindenféle ingernek kitesszük a kutyát, és ebben a környezetben csináljuk az engedelmességi feladatok egy részét. Tehát az a cél, hogy a kutya minden körülmények között, mindenféle környezetben szót fogadjon. Közös tanulás nem csak a gazdával erősíti a viszonyt, de a többi állattal is megtanul együttműködni a négylábú. Eddig minden alkalommal részt vettünk itt ezen a szocializációs városi sétán, de az is hozzátartozik, hogy mi most már másfél éve járunk a kutyaiskolába, heti rendszerességgel agilityt tanulunk, illetve az alapengedelmességi vizsgát is megcsináltuk, és hát abszolút elmondhatom, hogy nagyon erősítette a kapcsolatunkat, és ez az egyik legjobb közös program, ami szerintem így kutya meg gazda között lehet. A nagy érdeklődésre való tekintettel a városi sétát várhatóan minden második hónapban megszervezi majd az Egyesület. Most pedig nézzük, miről lesz még szó a híradóban. Emlékest, Berta Bulcsúra és Nagy Gáspárra emlékeztek a Hemóban. Motorcross történelem, kiállítás nyílt a Kanizsai Egyesület első 70 évéről. Berta Bulcsúról és Nagy Gáspárról emlékeztek meg hétfő este a Honvéd kaszinóban. A két kanizsai kötődésű alkotóról Lehota M. János esztéta, Szemes Péter és Németh István Péter irodalomtörténészek tartottak előadást. Az emlékest háziasszonya Halmos Ildikó szerint sok érdekes információt hallhatott a közönség. Mint mondta, Nagy Kanizsának intellektuálisan is van mire büszkének lennie. Először is szerintem nagyon sok érdekes információt, nagyon érdekes
és igényes alkotókról. Másrészt meg azért az mindig egy jó érzés a közönségnek is, meg nekünk szervezőknek is, hogy mennyi híres ember származott el Nagykanizsáról, hogy igazán van ennek a városnak intellektuálisan is mire büszkének lennie. Rózsaszínű, halványzöld és világos kék a tavaszi világ. Fényárban forog, úszik a balatoni táj. A háromszoros József Attila díjas magyar író és publicista Berta Bulcsú, valamint a Kossuth és József Attila díjas magyar költő és szerkesztő Nagy Gáspár munkásságáról szervezett emlékestet a Pannonia Kulturális Egyesület a Honvéd Kaszinó közreműködésével valósította meg. Szemes Péter irodalomtörténész szerint fontos, hogy a fiatal generáció is megismerkedjen a neves kanizsai kötődésű művészekkel. A egyesületünk a Pannonia Kulturális Egyesület, a történelmi Pannonia, tehát a Dunántúl kulturális értékeit, kultúrjavait akarja összefogni, felmutatni, kicsit a jövő generációk felé is közvetíteni. Ebbe a témába, ebbe a tervbe abszolút illeszkedik az, hogy mi a kanizsai értékeket, kanizsai kiváló alkotókat, kanizsai kötődésű kiváló alkotókat is bemutassuk úgy itt helyben, mint a szélesebb körű nyilvánosság felé. Költészet napján, április 11-én ugyancsak kiváló kanizsai származású alkotó emléktábláját avatja fel az Egyesület, de egyelőre még nem árulták el, hogy kinek a nevéhez kapcsolódik az alkotás. Motorokból, fényképekből és régi győzelmi koszorúkból álló kiállítás nyílt a Kanizsa Motocross Sport Egyesület 70. születésnapja alkalmából a Kanizsa Centrumban. A tárlat bemutatja az Egyesület kezdeti korszakát és elindulásának fontosabb mozzanatait. Az Egyesületet 1952. januárjában alapította Weisz Károly, akkoriban Nagykanizsa és Szepetnek között húzódott a motocross pálya. Bolla Ferenc, a klub jelenlegi elnöke elmondta, nem volt egyszerű feladat összeszedni a régi plakátokat, fényképeket és a pontos adatokat, hiszen már csak néhányan élnek az alapítók közül. A sisakok és az egykori győzelmi koszorúk, a fiókok és a garázsok mélyéről kerültek elő. Ebben nagyon fontos dolog, hogy a 70 év alatt annyi sportolót, magyar bajnokot és kiváló versenyzőt hoztak itt az országnak ez a sportág, illetve a Nagykanizsa sportága, hogy szinte megszámlálhatatlan. Itt említhetném Hakonai Józsefet, aki junior magyar bajnok volt, Weisz Ferencet, aki felnőtt bajnok volt többször is, én úgy tudom, hogy négyszeres bajnok volt, akkor Mátyás Ferencet, Rákhely Lászlót, Hegyi Józsefet, itt nagyon sok versenyző volt. Fenyvesi Bálint sokat segített a bemutató létrehozatalában. A fényképeken a felmenői közül többen is szerepelnek, hiszen a családja már a kezdetektől az Egyesületben tevékenykedik. Magát a motocross nem űzöm, nem vagyok versenyző, viszont a családtagjaim, a felmenőim között több versenyző és szerelő is erősítette a Nagykanizsai Motocross Klubot. Én, amivel kötődöm a sporthoz, az, hogy a mai napig ebben dolgozom szerelőként. A kiállítás február közepéig bárki számára megtekinthető. Gondját viseli az Iharos Berényi és a Pogány Szentpéteri rászorulóknak a Szent Anna Caritas csoport. A jelenleg 10 tagú egyesület tavaly októberben alakult, és az ünnepi időszakban már jelentkezett is jótékonysági akcióval. Eredetileg 9 fővel alakult meg a csoport, tudtuk meg Lednicki Miklós Jánosnétől. Az ötletgazda elmondta, rengeteg támogatást kapott az elinduláshoz a település polgármesterétől, valamint Lacki Angi Gyula helyettes Esperestől, de a Csurgói Jézus Szíve Karitás csoport vezetője, Bánki Zsuzsanna iránymutatása is nagy segítség volt a megalakuláshoz. Mindig nagy-nagy tisztelettel néztem fel azokra az emberekre, akik a szabad idejüket arra használták fel, hogy önként segítkeztek abban, hogy más embernek gyűjtöttek élelmiszert, adományokat, és ezekkel segítették az embereket. Tehát ez mindig célom volt, és a másik egyesületünkben és a Polgár és Tűzoltó Egyesületben is igyekeztünk hasonló akciókat az alapfeladaton kívül szervezni. Például, ha szükséged van, vigyél le egy kabátot, ha felesleged van, tedd le. A csoport jelenlegi bázisa a település önkéntes tűzoltó állomásán található. A legelső akciójuk pedig a Hadd el egy Mikulás csomagot volt, amivel az Iharos Berény gyerekeknek szereztek örömet. Aztán élelmiszereket, tartós élelmiszereket leginkább gyűjtöttünk, és ezeket osztottuk ki a rászorulóknak. Iharos Berényben és Pogány Szentpéteren az Angyalbattyú volt a következő, ami nem volt annyira sikeres, remélem, hogy
a következő évben sokkal többen fogják támogatni, de igyekeztünk, megtettük, amit lehetett, és Pilisztent Iván Karitás csoport által nagyon sok, nagyon jó minőségű használt ruhát kaptunk, ami viszont úgy néz ki, hogy a településeken nagy sikert aratott. A csoportvezető azt is elmondta, hogy a jövőben is szeretnék folytatni az eddigi megmozdulásaikat, valamint legalább negyedévente terveznek ruhaosztási akciót. Híradónk végén nézzük még egyszer a legfontosabbakat egy-egy mondatban. Januári forgalom. Az elvárt szinten teljesítenek az alakarosi hotelek az év első hónapjában. Emlékest, Berta Bulcsúra és Nagy Gáspárra emlékeztek a Hemóban. Terheléses támadás? Nem volt elérhető tegnap este Nagykanizsa hivatalos weboldala. Ez volt a Kanizsa TV híradója január 25-én kedden. Híreinket megtalálják honlapunkon a kanizsatv.hu oldalon, valamint megtalálnak minket a YouTube-on, a Facebookon és az Instagramon is. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!